A DXN-nél számos egészséges élelmiszer és ital közül lehet választani. A Lingzi kávékészítmények széles választékától kezdve a csokoládé italokig, mint például a Kokozi. Van olyan italunk, amelyben a kávé és csokoládé kombinációja található. Ez a Z-Mocha termékünk, valamint különféle tea és gabonaitalok, egészséges instant tészták, egy elragadó szójaital, a Nutrizi, illetve egy mentacukorka a friss lehelletért is megtalálható kínálatunkban. Az RG és GL mellett, amelyek a mi Ganoderma alaptermékeink, más spirulinából, oroszlánsörénygombából, cordycepsből, noniból és más értékes gombákból és gyógynövényekből készült táplálékkiegészítő termékeket is kínálunk. Bőrápoláshoz a DXN olyan testápolási termékeket kínál, amelyek segítenek megőrizni a bőr bársonyosságát, ilyenek például a szappan és a masszázsolaj. Személyes higiéniai termékeink között megtalálható a Ganozi fogkrém, Ganozi sampon és a babák bőrének ápolására szolgáló babaolaj. Egyes piacokon vannak kozmetikai termékeink is, kifejezetten hölgyek részére. Ilyen például a Ganozi rúzsunk. Az egészséges életmód mellett a DXN szintén gondoskodik az egészségesebb és tisztább otthoni környezetről is. Vannak olyan országok, ahol a termékpalettán háztartási termékek is megtalálhatóak. A DXN széles termékskálával rendelkezik, amelyeket a természet csodálatos ajándékaiként tartanak számon. A Ganodermától, a Cordycepstől, az oroszlánsörénytől vagy a morindától egészen a spirulináig.